Édesanya, ott voltál nekem, mikor a világ összement, mikor szélesedett. Ott voltál mindig, ahol kellett. Köszönöm, hogy nincs adósságom, csak feléd, csak örök számodra. Köszönet érte, hogy ott tarthatok, hogy tiszta szemmel nézhetek a holnapba, s hogy nem követelsz rajtam ezért felesleget, kamatot és sokat. Hogy úgy tanítottál szeretni, hogyha magadból minden jót szétosztasz, a legtöbb neked marad. Köszönöm, hogy nem kesztyűvel nyúltál soha felém, hogy engedted az élet ütései után, hogy odatartsam az arcom másik felét, és hogy elém nem utat raktál, hanem célt, hogy azt mondtad, mikor választani kellett, hogy te dönthetsz, de ne értem másért, csak magadért. Köszönöm, hogy a magamra kovácsolt dűláncokat mindig puhává tetted, hogy bennem a betörhetetlenséget ostor helyett csókokkal szelidítetted. És hogy nem fedted ellenzővel le a szemem, mert azt mondtad, akit erőből terelnek látni, az vak marad, s a világban szivárványra nem lelhet. Ott vagy velem, mikor a világ összedől, vagy újjászületik, hogy itt vagy mindig. Köszönöm.